Itt bulisztak az egyetemisták 180 évvel ezelőtt. Hallottál már a Pilvaxról, de vajon tudod, milyen volt itt a hangulat az 1840-es években? Ha visszautaznál az időben, a Pilvaxot a mai Petőfi Sándor utca 7-es szám alatt találnád. Tehát a mai Pilvax nem az eredeti kávéház. Ahogy belépnél, bizonyára egy pezsgő közegben találnád magad. Mindenhol újságírókkal, fiatal egyetemistákkal és a kor nagy művészeivel. Petőfivel és Jókaival is válthatnál néhány szót, és láthatnád Szendrei Júliát nadrágban, amint a sarokban ül és szivarkázik. A Pilvax akkoriban a politikai művészeti élet egyik központja volt. Voltak, akik olyan sok időt töltöttek itt, hogy egyenesen ide kérték a postát. Petőfi és Jókai is törzsvendégek voltak. A biliárdasztaloknál saját névre szóló dákójuk volt. Magyar és külföldi lapokat olvasgathatnál, és kipróbálhatnád a hely legnépszerűbb italát, a fűszeres mokkát, vagy az ördögitalként emlegetett krampampulit. De vigyázz, ha túl sokat iszol belőle, valóságos ördöggé változol. Ha érdekel az időutazás, és szívesen belecsöppennél az 1840-es évek budapesti forgatagába, akkor ezt most Berg Judittal megteheted. A szélvésztől kergetve egy mai diáklány kalandjait meséli el, aki hirtelen Petőfi oldalán találja magát, és részese lesz a történelemnek.